Lőrinci erőműn vagyunk. A Bocspitz hajlik. Mindjárt fölbukok, bazd meg. ...60 méterről jön. Lehet, hogy ponty, az is lehet, hogy amúr. De lehet, hogy egy nagy karikakeszeg. Pedig azt hittem már most estére csaliszta. Igen, akciós a bot, döme bot. Vissza kell, vagy nagy? Nem tudom. Big River. Big River bot. Hogy hívják, döme? Gábor. Ó, druszám! Kérünk valamit a Döme úr. Jó, most egy kicsit... Itt van már, part közelben. A Big Fish. Ne kéne oda mennem szerintem. Anya, elbírod majd? Mert nehéz lesz. Meghaladom Ja. Józsinak. Ó, de nagy. Ez aztán Big Fish. Alá tolod, anya? Azt a kurva. Húzd ki a verítőt, légy szíves. Azt a kurva, hát? Ahogy szépen megy ki. Big Fish. Apa beöntál nagyot fogja. Mérleg? Várj először. Hogy kell ezzel fotózni? Várjál, nem berúg.